Tehát akkor az iskola a Föld napjáról úgy emlékezik meg, hogy kaptunk Gilián Maritól, az MVS képviselőjétől egy cserjét, és ezzel gazdagítjuk az iskoláknak a játszó lehetőséget. Egy nagyon szép kis cserje lesz ebből, évelő növény és maradandó szépséget tud adni. Most megpróbáljuk, hogy az előkészített lyukba mennyire sok ez. Hát oda lehetne alá morzsolni még lágy földet, hogy a gyökere utána tudjon tovább menni. Ez az. Jó? Ezeket a görcsöket itt ki kéne simítani, és akkor majd megint belepróbáljuk, hogy mennyi föld van ott körülötte. Jó? Na, ezt még egy picit emelhetjük ilyen. Azaz Dávid nagyon ügyesen segített. Jól van. A fű nem baj, az ott elforrad, és táplálja majd a gyökerét. És rajta hagyjuk a névtábláját. Igen, kérnénk szépen, harmadikosok, a víz hol van? Ott van a kék kancsó, kérjük szépen.